Jó estét kívánok az Universitas Televízió nézőinek! A második évfolyam 8. adását látják. Műsorunkban két Pécs számára igen fontos eseményről adunk számot. 1994-ben a Pécsi Egyetem volt házigazdája a Szép Magyar Beszédverseny 22. országos döntőjének. Lássuk, hogyan zajlott le a három nap. A megnyitó beszédet Bagosi László színházi rendező mondta, majd Emlékezés Pécsi Blankára címmel Vaha Imre, az Eötvös Loránd Tudományegyetem bölcsészettudományi kar tanárának emlékbeszédét hallhatták a jelenlévők. Este a házigazdák fogadást adtak a vendégek tiszteletére. Itt Martonyi Éva, a Janus Pannonius Tudományegyetem rektorhelyettese köszöntötte a rendezvény résztvevőit, majd Tüskés Tibor író, irodalomtörténész mondott beszédet. A verseny kedden délelőtt a kötelező szövegek felolvasásával kezdődött. Deme László, búcsú Pécsi Blankától. A beszélni nehéz szakkörök országos hálózatának nevében búcsúzom az alapítótól, Pécsi Blankától. Mi volt ő számunkra? Persze színész, író, publicista, kutató és a nevelő a mi szemünkben is. De elsősorban szülője és felnevelője annak a nemes mozgalomnak, amely nagy családunkat magvában létrehozta, majd szaporodásnak indította. Körvezetők és körtagok, tanárok és diákok vallják most levelükben. E mozgalomban ébredtek rá az anyanyelv szépségére, pallérozásának fontosságára, pontos használatának embernevelő, társadalom formáló értékére. De jóval többre kaptak tőle példát. Őszinteségre, önfegyelemre, akaratra, helytállásra, kitartásra a megvalósításban és a másokért való tenni akarásban. Harcolni tanította nem törődömség a belenyugvás ellen, s megmutatta, mit segíthet a fizikai és szellemi frissesség megőrzésében a folytonos elfoglaltság, a közérdekében való rendíthetetlen munkálkodás. Idézetek ezek valójában mind szeretettel írt levelekből. Csak igazságtalan volna megmondanom, melyik gondolat kitől, kiktől való. Hosszú névsort kívánna mindegyikük, körökét és egyéni segítőtársakét egyaránt. És a felsorolás még úgysem volna teljes. Mert a gondolatok ismétlődnek és folytatódnak, hiszen a családi gyász kétarcú dolog. A fájdalmon túl ott érződik benne a megmaradottak felelősségtudata, a hogyan tovább sürgető kérdésének felvetése is. Aggódnunk szerencsére nem kell. Sok család akkor bomlik szét, amikor a családfő távoztával az utódok összemarakodnak az örökségen. Bennünket nem fenyeget ez. Az a szellemi vagyon, amit ő hagyott ránk, furcsa természetű. Minél többen részesülnek benne, annál inkább gyarapodik, és olyan kezekben van mindenütt, amelyek szívesen adnak belőle bárkinek. Tudjuk, nincs pótolhatatlan ember, de megismételhető sem. Ám ami esetleg másképp lesz ezentúl, az is ugyanazért. Csak tartsunk össze, segítsük egymást. Csengjen a fülünkben utolsó kérése. Folytassátok! Ha már nem leszek. A Janus Pannonius Tudományegyetem két versenyzője, Bakas Piroska és Csonkaréti Gergely. Hogy érzitek magatokat most a kötelező szöveg után? Hát egy kicsit megkönnyebbülten, azért izgultam, de még egy nagy megmérettetés hátra van a holnapi szabadon választott szövegek elmondása. Gergő? Alapvetően jól. Kicsit félek a holnaptól. Mi a véleményetek a kötelező szövegről?
Úgy érzem, nem volt túlzottan nehéz, de valahogyan nem tudtak a diákok mit kezdeni vele. Tehát kicsit egységú volt az elmondásuk. Egyetértek Piroskával. Részt vettetek-e már hasonló rendezvényen, hasonló versenyen? Igen, én most másodízben veszek részt az országos kazinci versenyen, illetve hát az országos döntőn. Most itt Pécsett, tavaly pedig Szombathelyen. Milyen érzés hazai pályán versenyezni? Nagyon jó. Biztonságosabb az, hogy ismerős arcokat látok, és nem teljesen idegen környezetben kell versenyeznem. Nagyon jó. Gergő, te neked már azért van összehasonlítási alapod, mert tavaly Szombathelyen volt a verseny, idén itt. Igen, hát tavaly Szombathelyen volt a verseny, én egyébként budapesti vagyok, és mégis azt kell, hogy mondjam, hogy itt itthon vagyok, és ez nagyon sokat számít. Mi lesz a szabadon választott szöveg? Karinti Frigyestől Pogrom és társai című kis tanulmány. Nekem a Sheet című könyvnek az előszava szintén Karintitól, az a címe, hogy játszunk. Karinti ennyire népszerű? Ezek szerint igen. Összebeszéltetek? Nem. Ez véletlen. További sok sikert és eredményes versenyzést kívánok. Köszönjük. Délután mecseki kiránduláson vettek részt a vendégek. Szerdán délelőtt került sor a szabadon választott szövegek felolvasására. Karinti Frigyes, Pogrom és társai. Nem tudom, egyemmel írják-e vagy kettővel, de nem is akarom megtudni soha. Hallani és kimondani se akarom. Mert émelygő füllel és öklendező gyomorral állok fel, és megyek odébb, és fordulok vissza nap-nap után, ahogy a hátam mögött hallom, és ahogy átkiabálnak egymásnak, és ahogy összedugják a fejüket, és megállítják az embert, és azt mondják. Hallotta? Én nem tudom, mi igaz belőle, de azt beszélik, hogy szerdán. Már tegnap akarták, de szerdára lett halasztva. És szörnyűködve osonnak tovább, lesonyt fejjel, gyalázatos képekkel, lelküknek szennyes vetítővásznán. És vannak, ó, jól ismerlek benneteket, drága embertársaim, akik felhívják a csapattesteket, és udvariasan megkérdezik, kérem itt XY, kérem mi igaz abból, hogy ma éjszaka önök rendezik azt a dolgot, és szabadna tudnom, hány órakor tetszik rendezni, és igaz-e, hogy a Dob utcában fog kezdődni? Ó, jól ismerlek benneteket, mert ti beszéltek és érdeklődtök, és megérdemelnétek, hogy beteljesüljön, ami nem teljesülhet. Ami, ha valahol megtörtént, azért történt meg, mert két ember beszélt róla egymással, és kimondta, hogy ez is lehet. És mert akadt egy ember, aki gondolt rá, és tartott tőle, és kimondta magában a szót. És ezzel az ostoba szóval, mikor kimondta, megmérgezte a levegőt. És a levegő megmérgezte az agyvelőket. Hát még mindig nem tudjátok, hogy minden bűn és gonoszság és gyalázat csak azért történhetett meg, mert volt, aki lehetségesnek tartotta? Nem ismeritek a jóslatot, mely előidézi, amit megjövendől? Tegyetek hát kísérletet. Terjesszétek el, hogy jövő hónapban minden kopasz embernek kiütik a fél szemét, vagy hogy egy titkos szervezet elhatározta, hogy a szőkenőket ki kell írtani. És én esküszöm nektek, hogy fél éven belül kiütik néhány kopasz ember szemét, és néhány szőkenőt ok nélkül megölnek. Bizony mondom nektek, ti lesztek akkor a gyilkosok, és nem azok, akik ölnek. Mert nem a fegyver öl és gyilkol és pusztít, hanem a szóbeszéd, mely szavakat talál ki, amiket a tiszta szűz értelem soha nem ismert.
Az emberi fajta nem gyilkol és nem pusztít. Nem arra született az állati fajták méhéből. Ha némának születtünk volna mindannyian, vagy szavak helyett valami más, zajtalanabb módon közölnénk egymással érzéseinket és gondolatainkat, béke és boldogság volna a földön. Az érzés nem ismer bűnt, a gondolat nem ismer gyilkolást. Akkor született meg a rossz, mikor szót találtunk rá, és megkülönböztettük ezt szóval attól, ami szó nélkül és szavak nélkül is megvan bennünk, és amit szóval jónak nevezünk. Pesti Napló, 1918. december 15. Köszönöm. Játszunk. Írta Karinti Frigyes. Ha 30 vagy 40 év múlva valaki kezébe veszi majd ennek a korszaknak szórakoztató lapjait és lapozgat benne, hogy képet kapjon róla, hogyan folyt a szórakozások mindennapi élete, világrengető háborúk és forradalmak korában, nem hisz majd a szemének, hogy ez lehetséges volt. Korszakok omlottak össze szörnyű recsegéssel, fejtetőn álltak a házak, félrenyúlt vonatok szaladgáltak, és jajgatva kavargott minden a kizökkent idő medrében. S mikor nem volt biztos az élet, se földön, se égen, s minden napnak akkora szenzációja volt, amekkorából azelőtt 5 évtizedre jutott egy. Ez ijesztő és lángoló napokban, Pesten és vidéken, egész csomó ember azon törte a fejét, hogy ki volt az az ókori kovács 10 betűből függőlegesen, kinek 3. betűje P, és az utolsó előtti betűje nem lehet más, mint O, mert a szerelem istene vízszintesen akár Érosz, akár Ámor, az O betű kijön. Körülöttünk égett a horizont, és mégis mi boldogok voltunk, mikor kijött, hogy az a mitológiai kovács Hephaistos. Máskor meg a magyar szókincstár termeiben böngésztünk nevek után. Ismét mások betűkre bontották a neveket, s úgy rakták megint össze, hogy abból valami a név tulajdonosára jellemző szó jöjjön ki. És mindez nem csak narkotikum volt. Elfelejteni fájdalmainkat, hangos szavakat kiáltani a sötétben, mint a gyerek, aki fél. Mert ne becsüljük le a játékot. Sokszor kerestek aranyat, akik puskaport találtak, és nem tudhatják, mikor fordul komolyra a játék, vagy mikor válik játékos, jelentéktelen semmiséggé a véres valóság. Népeket elsöprő háborúk. Asszíria összeomlása, földrészek eltűnése a tenger alá annyi nyomot sem hagyott, hogy emlékezne rá korunk gyermeke. De mindenki tud róla, hogy volt egy Homérosz, aki úgy állította össze a szótagokat, hogy ritmus jött ki belőle, s ez a játékos, halk, üres lüktetés túlélte, túl rezegte az egekig csapó hullámokat. Játszunk. Visszazökkenünk a boldog illúzióba, hogy lehettünk volna villanyszerelők, hiszen mi tudjuk, mi az anód és katód. Hadvezérek, hiszen mi tudjuk, hogy volt az Austerlitz-i ütközet, és hogy ki és mikor mondta alea jacta est. Orvosok, hiszen mi tudjuk, mik azok a hormonok. Mérnökök, hiszen mi tudjuk, milyen magas az Eiffel-torony. Nagy művészek, hiszen mi tudjuk, hány részből áll a triptihon. Szavak játéka, fogalmak játéka. Játszunk műveltséget. Ki tudja, mi volt előbb a játék vagy a műveltség, mint ahogy a költészet tanulsága szerint sem lehet megállapítani, mi a játék, szó-e vagy fogalom. A kultúra története azt mutatja, hogy a legtöbb ismeret, amit érdemes volt megismerni, játékból született. Sok jelzőt kapott már az ember, mely őt az állatoktól megkülönbözteti. Homo sapiens, homo politikon, homo faber. Én egy szerényebbet ajánlanék, és mégis lényegesebbet. Homo ludens, játékos ember. Köszönöm.
94-es Kazinci országos döntőjének záróakordjához érkeztünk, záróaktusához érkeztünk. Az eredmény hírva. Engedjék meg, hogy az első 15 versenyző nevét felolvassam, és átnyújtsam nekik a megérdemelt Kazinci érmet és a vele járó pénzjutalmat. Elsőnek Bakos Piroskának a... Hogy érzed magad most a verseny után? Nagyon jól. Amikor megtudtam, hogy Kazinci érmes leszek, jaj, nagyon örültem. Boldog voltam, mert már több éve járok ilyen versenyekre, és soha nem sikerült sajnos az érmet szereznem, csak külön díjakat kaptam, és most végre sikerült. Nagyon boldog vagyok. Mit szólsz a díjakhoz? Nagyon tetszettek, és azt hiszem, hogy nagyon értékes, nagyon szép díjak. Mindenki meg lehet elégedve velük, aki kapott. Hogy lesz a továbbiakban? Most első éves vagyok a Janus Pannonius Tudományegyetemen, magyar szakon. Szeretném elvégezni az egyetemet, egy másik szakot választanék mellé, és majd utána meglátom. Vannak elképzeléseid ezzel kapcsolatban, a szép magyar beszéd művelésével kapcsolatban a továbbiakban is? Igen, szeretném tovább is folytatni, és terveim vannak, hogy esetleg közelebbről megismerkednék a médiákkal, rádiózással, televíziózással. Ott talán tudom ezt a tudásomat hasznosítani. Hadd ragadja meg az alkalmat, és téged kérdezzelek meg, a másik pécsi versenyző hogyan végzett? Ő szintén Kazinci érmet kapott, úgyhogy mind a ketten nagyon boldogok voltunk. Dr. Pesti János főiskolai docens, a Janus Pannonius Tudományegyetem Bölcsészettudományi Kar magyar nyelvi tanszékének tanára, a Szép Magyar Beszéd verseny 22. országos döntőjének szervezője. Tisztelt tanár úr! Pécs város és főképp a Janus Pannonius Tudományegyetem megtiszteltetésnek veheti, hogy ezt a neves versenyt megrendezte. 1973-ban szintén Pécs rendezte meg, de akkor még az első országos döntőt. Van-e valami összefüggés a két dátum között, 73 és 94 között? 1973-ban Pécsi Blanka határozott kérésére Pécs városa kapta a rendezés jogát. Pécsi Blanka nagyon ragaszkodott ahhoz, hogy az első versenyt itt kell megrendezni. Úgy hiszem, hogy sikerrel rendeztük az első versenyt. A minisztérium kérésére a majdnem két évtizedes évforduló emlékére kerül sor egyetemünkön a verseny megrendezésére 1994-ben. Kik bízták meg önt a szervezéssel? Vagyis miért éppen önre esett a választás? A választás valószínű azért is esett rám, mert az első rendezés színvonalát dicsérték, és remélték talán azt, hogy az idei versenyt hasonlóan jó eredménnyel tudjuk megrendezni, és talán azért is esett rám a választás, mert évek óta foglalkozom magam is a beszéd tanításával, hallgatók felkészítésével, és azt remélték, hogy én talán alkalmas vagyok ennek a munkának az ellátására. Egy ilyen verseny megrendezése gondolom rengeteg munkával jár. Bizonyára segítették tanár kollégái. A segítés mértékével nagyjából vagyok elégedett. Inkább azt kell mondanom, hogy a hallgatók nyújtottak számomra olyan segítséget, amely nélkül ezt a rendezvényt ilyen szinten nem tudtuk volna megrendezni. Mennyire volt elégedett a vendégekkel? Vendégeink nagyon aranyosak, nagyon kedvesek voltak, a diákok, kollégák egyaránt. Lehet mondani, hogy az egyetemi főiskola ifjúságnak a színe virága volt itt jelen. Nagyon kedves, vidám hangulatban folytak itt az események két és fél napon át. Akkor úgy tűnik, ők is elégedettek voltak. Úgy láttam, hogy mindannyian jó érzésekkel távoztak. Akadt ugyan egy-két hallgató, aki könnyes szemmel búcsúzott tőlünk, de hát a versenynek van ilyen velejárója, hogy sajnos nem mindenki győz. Nem csak győztesek vannak, hanem középmezőnyhöz, vagy tartozók, vagy akár utolsók is. Hányan indultak a versenyen?
55-en indultak a versenyen. Ez elég nagy szám, lehetett volna talán nagyobb, de úgy hiszem országos versenyre több hallgatót nevezni nem lenne célszerű. Bolla professzor úr is említette, hogy inkább korlátozni kellene a résztvevők számát. Valószínű a verseny színvonala javulna, hogyha jobban meg kellene küzdeni azért, hogy ide bejussanak a versenyzők. Milyen eredménnyel fejeződött be ez a megmérettetés a pécsi versenyzőkre nézve? Váratlan siker született, bár egy picit remélni lehetett, hogy a hallgatóink jó eredménnyel fognak szerepelni. Nagy öröm számunkra, hogy az első helyezett Bakos Piroska oly nagy fölénnyel nyerte a versenyt, hogy az utána következő igen jelentősen maradt le tőle. Illetőleg hát az aranyérmesek közé bekerült még Csonkaréti Gergely, kedves tanítványom. Tehát mondhatom, hogy a siker az nemhogy 100%-os, hanem még azon túl is, még ennél is jobb. Nem várt óriási siker. 1994. március 24-én Göncz Árpád nyitotta meg a Mária utcában az új angol központot. Pécset és Pécs környékén tegnap és ma sokkal olyan intézményben voltam, hogy valami módon jövőt készít. Dr. Szépe György egyetemi tanár, az angol-amerikai kultúráért alapítvány elnöke. Milyen célból hozták létre ezt az angol központot? Hát először is az alapítványt miért hozták létre? Azért, mert úgy gondolták, hogy sok minden volt az elmúlt 40 évben, de nem volt elég az angol-amerikai vonalon Magyarországon általában, és a baranyai dél-dunántúli régióban Pécsett. Az alapítványt egyébként német professzor, a nemrég elhunyt orvosprofesszor, és Horányi Özséb dékán, szintén egyetemi tanár hozták létre. Én külföldön voltam 2 évig az Egyesült Államok, mikor hazajöttem, akkor kértek meg, hogy a alapítvány kuratóriumának az élére álljak, és segítsem a munkát. Tulajdonképpen arról van szó, hogy ezt fiatalok csinálták. Az idősebbek, azok segítik a fiatalok munkáját, és próbálják elhárítani azt a sok-sok akadályt, ami még megvan, ami körülvesz minden egyes vállalkozás Magyarországon. És itt ez a fiatalok ötlete, a fiatalok munkája. Mi csak segítjük őket. Magyarországon ez egy egyedülálló vállalkozás. A köztudatban úgy él, hogy Pécs a németség, illetve a magyarországi horvátság kulturális központja. Itt létesült ez az angol központ. Miért? A kettő nem zárja ki egymást. Hát a németség és a horvátság központja is lesz, marad és maradjon is, mert itt németek és horvátok élnek. Hát ugyanúgy élnek cigányok, beások is, nekik is kell majd egyszer valami alapítvány. Az angol-amerikai az másikon van. Ez nemzetközi alapítvány, ez nemzetközi központ. Itt az angol, mint világnyelv összeköti Magyarországot, ugye Pécset, Dunántúlt, Baranya megyét, azzal a 35 országgal, ahol az angol hivatalos nyelv és beszélt nyelv, vagy anyanyelvként, vagy második nyelvként, tehát nem idegen nyelvként, hanem jelenlévő második nyelvként, illetőleg az angol, mint világnyelv. Ez azt jelenti, hogy angol ma a világ 220 országában jelen van. Ha egy központ nemzetközi és angol, az azt jelenti, hogy az egész felé nyitott, az egész világ felé, és ez azt jelenti még, hogy a legnagyobb együttműködést szeretnénk valamennyi egyéb központtal, ugye a Lénau házzal, a Chenoa házzal, és hát bármilyen más házzal, az Alliance Française-zel együtt, tehát nem ő ellenük, hanem velek együtt, a pécsi közönség érdekében hoztuk ezt létre. Mikor merült fel a központ létesítésének ötlete? Gondolom, hogy 1991 és 92 között az két előbb említett professzor segítette azokat a fiatalokat, elsősorban Németh Balázst, Derényit, Andrást és Ács Pétert, akik ezt a gondolatot kifejlesztették. Hát Németh Balázs rendkívüli szervező, és ezeknek az embereknek megvan az előrelátása. Tehát egy ilyen olyan jövőtudatuk van, hogy el tudják képzelni, hogy mire lesz szükség 10-15 év múlva. Na most ez egy fiatalokra jellemző tulajdonság. Hogyan esett a választás erre az épületre?
Hát ez nem annyira a mi választásunk volt, itt viszont már a város bölcsességéről volt szó, arról kell beszélni. A két fő szponzor a British American Tobacco, a BAT pécsi dohánygyár, erre rögtön majd visszatérek, és Pécs városa. Mondhatnám, hogy szabadkirályi város, vagy megyei jogú város, régebben így mondták. Pécs nagyváros. A Pécs nagyváros birtokába került ez a ház, a bányászati trösztől, és a dohánygyár pedig alapszabálynak megfelelően támogatta ennek a helyreállítását. Ez a BAT, amennyire én tudom, nagyon érdekes nemzetközi cég. Ez úgy nemzetközi, hogy mindenütt a helyi kultúrát támogatja a bruttó jövedelem meghatározott százalékával. Itt most Pécsen ezt a vállalkozást támogatta egyszer, nagyobb összeggel. Reméljük, hogy többször fogja kisebb összeggel támogatni. Pécs város azáltal támogatta, hogy az egészet pártolta, az épületet megvette, és a helyrehozáshoz szükséges utolsó kis, hát nem olyan kis, néhány milliós összeget vállalta. Milyen szolgáltatásokat nyújt a központ a lakosságnak? Amikor megnyitó volt, akkor én összeszámoltam, hogy 8 plusz 1 szolgáltatás nyújt. Most nem biztos, hogy össze tudom számolni. Hát először is ugye könyvtár, könyvesbolt, nyelvtanfolyam, nyelvi szolgáltatás, főként a szaknyelvek területén, nem csak tanfolyamok, hanem fölvilágosítás is kapnak az illetők, ezt a hollandok segítségével próbáljuk csinálni, akkor ugye kávéház, akkor ugye hát étterem, konferenciaközpont, információközpont, és hát klub. A klub az nagyon fontos dolog, az nincs benne annyira a magyar kultúrában. Itt régen urikaszinok voltak, szabadkönyves páholy volt. Azután voltak kulturális egyesületek, egyházok körül voltak, különféle bajtársi egyesületek, de a polgári klub az nem honosodott meg. Ezt úgy szeretnénk klubnak tenni, hogy nem csak azok járnak ide, akik föltétlenül az angol-amerikai kultúráért akarnak valamit tenni, hanem olyanok, akiknek a város szívében szükségük van arra, hogy leüljenek, beszélgessenek. Azt szeretnénk, hogyha ez a város civil életét is segíteni. Tehát ez nem pusztán kulturális intézmény, hanem a kulturális intézménynek ilyen civil társadalmi szervező funkciója is volna. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Találkozunk 2 hét múlva kedden este 8 órakor. Viszontlátásra!